Hát bevallom őszintén, hogy nekem a Pacemaker karaktere abszolút nem jött át, sőt, az öngyilkos hoztak 2 se tetszett igazából. Viszont most így, hogy a DCU rezetelődött, kijött az új Superman film, és elméletileg a Pacemakernek a második évada az onnan veszi fel a fonalat, úgyhogy úgy döntöttem, hogy pótolom, és bevallom őszintén, hogy tetszett. Tehát tényleg tetszett. Meglepődtem az egészen. Nekem John Cena karaktere, személye annyira nem. Elviselem, hogyha látom egy filmbe, de nem a kedvenc színészem egyébként. Hozzáteszem, hogy egyébként nincsen vele problémám. Ez nem tudom, ez csak úgy jön. Ami megfogott egyébként a sorozatban, az a humor. Az egyébként nagyon jól volt tálalva, nem volt túltolva, pont jól ültek a poénok, és John Cena se volt benne ilyen kreténkedős, idétlenkedős seggfej, vagy hogy is fogalmaznak szebben egyébként. Tök pozitívan csalódtam az egész sorozatban egyébként. Az akciók, a koreográfiák, a karakterek úgy minden egyébként egybe volt. A sztori olyan kicsit lassan indul, viszont úgy vezetik fel az egészet, hogy érdekessé váljon minden egyes rész után. Nem volt semmi olyan dolog, ami egyébként idegesített volna az egész sorozatban, tehát nem voltak a karakterek között se olyan, aki azt mondta, hogy na, nyírjátok már ki, mert már megbolondulok tőle. Ugye ott voltak a karakterek, ugye ott volt Pacemaker, vagy békeharcos, nevezzük magyarosan békeharcosnak, ugyan John Cena karaktere, Chris Smith, ugye ott volt a Vigilante, igazságosztó, na az ő karaktere nekem először olyan fura volt, hogy most minek bele, de aztán annyira jó szint hozott az egész sorozatba. Én az ő jelenetein szakadtam a röhögéstől egyébként, meg azt tetszett az ő karakterében, hogy néha tényleg olyan fárasztó volt, de olyan viccesen fárasztó, és tényleg nem csodálkoztam volna, hogy a John Cena karaktere egyszer-kétszer tényleg pofán vágta volna egyébként, úgyhogy teljesen jó volt. Ugye voltak a mellékszereplők, mint Harcourt, ő az elején nyilván kicsit úgymond olyan idegesítő volt, hát egy fapicsa volt, de hát ez kb. Minden sorozatban így szokott lenni, hogy van ez az ügyeletes fapicsa, aki az évad végére tök jó arc lesz. Ugye ott volt Adebayo, az ő karaktere is egyébként tök pozitív volt számomra. Nyilván itt benne volt a leszbikus szál, de ez a rész se volt idegesítő, mint más sorozatokban vagy filmekben. Tehát volt is kész, tehát nem nyomták úgy az arcomba, hogy de ő ilyen, de ő meleg, stb. Tehát pont jó volt. Viszont ugye már az évad elején a sorozatnak a legelső epizódjában már megtudjuk, hogy ő egyébként Amanda Wallernek a lánya, aki azért építi be ebbe a csapatba, mert amúgy azon kívül, vagy senkiben sem bízik. Ugye ott volt még Economos, aki olyan ez a tipikus geek karakter, ez a székes csávó, ugye? Az ő karakter is egyébként pont meg volt a helye a sztoriban, nem volt se idegesítő, néha voltak jó beszólásai. Volt egy felépített főgonosz szál, de ezt a főgonosz szálat sem mondanám annyira, mert nem tudnék megnevezni olyat, aki kimondottan az évadnak a főgonosza lenne. Itt ugye az első rész, azt hiszem a második részben inkább, ugye Kriszt ugye megtámadja az egyik ilyen nőci, akit felvisz a szobájába. Ahogy a nő is, az ő karakter is, én is azt hittem, hogy valami metahumán lesz, mert ugye úgy csapkodta egyébként, tényleg, mint a ronybabát. Hát ezzel szemben ugye később kiderül, hogy úgynevezett pillangók ezek a karakterek, vagy emberek, akikről szintén később kiderül, hogy ezek a pillangók egy ilyen űrbéli rovarok, kicsit furcsán hangozhat, igen, de tök jól építették fel egyébként a sztorit ebből a szempontból. Ugye kattogott az ember, hogy kik azok a pillangók, én tényleg valami metahumán csoportra tudtam gondolni, és nem, ugye ezek a kis rovarszerű, sáskaszerű lényeket nevezték ugye pillangóknak, akik ugye beleköltöztek az emberek agyába. Tehát a sorozatban viszont az a része tetszett, bár furcsa ilyet mondani, hogy tetszett, de akiket megszálltak, azok meghaltak. Tehát nem az volt, hogy majd ők újra emberekké váltak, stb. És akkor ezáltal nyernek valamiféle megváltást, hanem itt ténylegesen akiket megszálltak, az sajnos azok meghaltak, és ez adott valamiféle drámát az egész sorozatnak, mert ugye voltak olyanok is, hogy egy egész család úgymond áldozatául esett ezeknek a pillangóknak. Ugye a sztori azért kicsit csavarja a dolgokat, mert kicsit utalgat arra, hogy ezek a pillangók valójában nem is gonoszak, ugye az évad közepe fele azért kiderül, hogy az egyik ilyen pillangó az beépült a csapatba, azt most direkt nem mondom el, hogy melyik karakter,
és ugye igazából ő el is mondja, nem akar az idegen invázió mellett lenni, így átállt a másik csapatba, hogy segítse őket. Egyébként az ő karaktere is így tök szimpatikussá vált, nekem számomra legalábbis, úgyhogy így az évad közepe fele először nem tudtam eldönteni, hogy kinek higgyek. És ez volt a legjobb az egészben, hogy a sorozata majdnem olyan 3/4 ebben a hitben tartott, hogy én azt higgyem, hogy valójában a pillangók gonoszak, de valójában nem. Úgyhogy ez sokáig egyébként nem is derül ki. Mondom, engem a történet az vitt magával egyébként, voltak benne természetesen üres járatok, voltak emlékezetes pillanatok, tehát mondom, a harcok azok nagyon jók voltak. Nekem kimondottan az a jelenet az nagyon-nagyon tetszett, amikor igazságosztó bement Chrisnek az apjához a börtönbe, erről majd egy kicsit később, és amit ott szöveget elenged, hát az valami pergeteges, az, hogy 2-3-szor visszapörgettem, annyira röhögtem rajta, tehát tényleg humorban nagyon ott van egyébként a sorozat, tehát ilyen téren nagyon kellemesen csalódtam. Mennyire éreztem koherensnek egyébként a történetet, jól meg volt-e írva, igazából ugye Gunn bácsi írta és rendezte az egész évadot mondhatni, ugye? Érezhető volt egyébként az ő sajátos stílusa és humora, de működött. Szerintem sokkal jobban működött itt a sztori, meg úgy a humor is, mint az öngyilkos osztagban. Nekem ott egy kicsit már öncélú volt a gore jelenetek is, itt is van egy-kettő, de tényleg ez ilyen vele sem lehet számolni, de ugye az öngyilkos osztagban az tele volt ilyenekkel. Nekem annyira nem fekszik az ilyesmi. Tehát, ahogy mondtam is, James Gunn stílusa itt teljesen jól működik. A brutalitás erőszak az igazából az pont amennyi kellett bele. Az intro az valami zseniális. Azt én nem is akartam elpörgetni. Én először, amikor én néztem, így mi a fasz ez? Tehát konkrétan ez volt az első reakcióm, de a második alkalommal már nem is akartam elnyomni. Tehát zseniális, és állítólag a második évadra ezt meg is tartották. Ugye ott az összes szereplőt elkezd táncikálni, és egész jó kis dalamos zenére egyébként, azóta is azt megy egyébként a fejembe, úgyhogy ez nagyon vicces volt így ilyen téren. A harcjelenetek ugye azok nagyon jók voltak, bár túl sok nem volt benne, jól meg voltak csinálva egyébként, és az is tetszett, hogy az effektek se voltak egyébként nagyon túlzóak, vagy ilyen nagyon elnagyoltak, pont jó volt. Tehát egy ilyen kicsit parodisztikus Punisher filmhez tudnám egyébként ezt hasonlítani. Tehát nyilván voltak benne vérengzések. Az a része pedig nagyon tetszett egyébként az egész Pacemaker sorozatban is, hogy ugye az öngyilkos osztagban ugye Rick Flag Jr.-t ugye megöli. És azt tetszett, hogy ebben a sorozatban ő egyébként ezen nagyon elkezdett örlődni. Tehát ő azt mondta, hogy a béke nevében ő bárkit megöl, nőket, gyerekeket, bárkit, de ugye csak úgy random viszont nem gyilkol. Viszont az évad vége fele azért eljutottunk odáig, hogy ő már igazából, ha nem muszáj, tényleg nem akar senkit sem megölni. Tehát egész szép karakterfejlődést mutattak az egész sorozatban, és mondhatni azt, hogy megkedveltették velem a karaktert, pedig tényleg az ilyen nagyon mellék karaktereket, mint a Pacemaker-t én valahogy annyira nem tudom megkedvelni, de ha adnak neki egy nagyon jó háttértörténetet, és jól megírják a sztorit, vagy akár a karakterét, akkor tényleg kiderül az, hogy a DC univerzumban nem csak Batman, nem csak Superman, nem csak Wonder Woman van, hanem egyéb másik karakterek, akik érdekesek is. Ugye megjelenik Pacemakernek az apja, aki nem más, mint a T-1000-es Robert Patrick. Egyébként szerintem az a pali a negatív karaktereket valami zseniálisan tudja hozni, nyilván az arcberendezése miatt is, de itt is nagyon jó hozta a rohadék, rasszista szemétládát, és ugye Chris folyamatosan azon örlődik, hogy ugye az apja őt elfogadja, tehát ő folyamatosan kinyilvánítja neki, hogy mennyire utálja, mennyire egy szaralaknak tartja, és ugye később kiderül az is, hogy Chris véletlenül megöli a saját bátyját, ugye mutatnak egy ilyen visszaemlékezést, és ott igazából annyi van, hogy az apjáék itt fogadnak, és akkor bunyózgatnak. Ugye nyilván ez nem élethalál harcra ment, ugye ez játéknak indult, de Chris sajnos olyat ütött a bátyjára, aki sajnos ebből belehalt, nyilvánvalóan az apja őt okolta, pedig egyébként a legnagyobb hibás az ő volt, mert nem is kellett volna őket egyébként engedni ilyen szinten verekedni. Hozzáteszem egyébként, hogy az egész abszolút nem volt érezhető az, hogy Chrisék nem lennének jó testvérek, sőt, nagyon jó testvérek voltak, és
és szerintem ez a trauma is rájátszott abban, hogy Chris ilyenné vált, meg nyilván az apja nevelésében is. Mondom, a fájtok azok nagyon jók voltak, a beszólások, tehát Economosszal a beszólogatások, adok-kapok, az nagyon jól működött. Szerintem James Gunn ez ténylegesen nagyon ért, hogy hogyan csináljon egy jó csapatfilmet, vagy csapatos sztorit. Ő több karaktert nagyon jól tud mozgatni. Egyébként ugye a kibeszélőmben elmondom, hogy a Superman is nagyon jól sikerült az ő kezemunkájából. Hogy kiknek szól a sorozat, igazából mindenkinek, aki szereti a képregényeket, szereti a DC-nek a világát, és szereti ezt a fajta egy kicsit groteszkebb stílust, ugye nem, tehát azért nem spórolnak itt a vérrel se, hogyha arról van szó, viszont kellőképpen tud humoros lenni. Amihez tudnám hasonlítani James Gunnnak a legutóbbi munkásságához, az inkább a Creature Commandos, hasonló stílust lehet itt is elképzelni. Úgyhogy én nagyon várom a második évadot, most jön majd augusztus 5-én, és a trailerben ugye már előnek 2 cameót is, pontosabban 3-at, akik ugye benne vannak az új Supermanben. Az egyik az Maxwell Lord, zöldlámpás és a sólyom lány. Hát szerintem ők egyébként túl sokat nem fognak szerepelni a sorozatban, szerintem maximum 2 perc lesz az egész, de ugye a második évad úgymond ténylegesen folytatja a Superman sztorit. Én már csak ezért is vagyok rá kíváncsi, hogy mit hoznak ki belőle, a másik pedig az, hogy muszáj voltam pótolni ezt az első évadot, viszont nem bántam meg. Én bátran tényleg tudom ajánlani azoknak, akik egy kicsit könnyedebb kikapcsolódásra várnak, tehát nem kell egy nagyon mély történetet várni tőle, szerintem, mert itt nem itt fogunk majd elkezdeni filozofálgatni, stb. Ja, és a legnagyobb meglepetés cameo a legvégén, spoiler alert, aki még nem látta, jó, tehát akkor mondhatom? Na, spoiler alert, a végén megjelenik az Igazság Ligája, bár én egy kicsit ezt olyan olcsó húzásnak gondoltam, mert konkrétan 4 jelennek meg, abból 2 olyan sötétbe burkolózik az arca, hogy konkrétan csak a dublőrök vannak, viszont akik ténylegesen megjelennek, az Ezra Miller és Jason Momoa, és ott is van egy nagyon jó beszólás egyébként békeharcossal kapcsolatban, mikor a Tartónak mondja, hogy te meg menj és kurd meg inkább a halakat, hát én ott felsírtam, tehát ilyenekkel van tele, kicsit alpári poénokkal, de nem túlzásba véve, szóval működhet. Úgyhogy bátran ajánlom. Köszönöm szépen, hogy végignéztétek a videót. Ha tetszett a videó, dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornára, kommentben írjátok meg, hogy nektek hogy tetszett a sorozat, várjátok-e a második évadot, és a legfontosabb kérdés, hogy vajon most már jó kezekben van a DC univerzum, majdnem azt mondtam, hogy a Gunn univerzum, mert most már inkább azzá válik. Én bizakodó vagyok, nem vagyok teljesen elvakult, én csak bízom abban, hogy végre egy jó mederben terelik össze az egészet, és ténylegesen egy jó univerzumot kapunk, ez meg majd még a jövő zenéje. Sziasztok!